objective here is to capture that flag. Good luck, boys. Let's get to it. Oké, meg vagyok! Hátul maradt valaki? Geri, maradjatok hátul! Nem baj, nincs megtöltve, csak majd dobhatsz. Amikor szólok, akkor... Jó, várjál. Leteszem a nagy puskát, leteszem. Ment. Bedobtad? Túloldalt figyelt. Tiszta. Dobd el, Peti! Kétszer ugyanezt nem fogom megenni! Már hármat eldobottam. Szép volt! Én vagyok! Fogjad! Sides changed, let's try a flank from the outside of the theater. Na mit tudtok, hol vannak? Valahogy rajt hátul kettő jön át. Lent vagy föl? Lent.
Dobd el, dobd el. Vége! Szerintem bal fölül. A kis ablak? Ablakba? Én fogom a bal felső ajtót, jó? Közel volt, barát! Egyet szedjetek ki azt. Jó, oké. Mindjárt. Dugjad ki. Fogjátok a felső részt. Ezt nem hiszem, hogy nem volt meg. Jó, megyek meg. Megyek vele. Jó, léptem. Jó. Menj. Jó, most jötte, most lett meg. Tényleg most jöttem be! Hogy volt? Hulla jön!
Meg voltál? Én vagyok! Ahhoz meg tudjuk ezt szállni. Egy föld jobb fölül, 2 jobb fölül. Megyek hogy én így előbb egyet. Tökéletes. Erőtem! Micsoda? Kiszállok! Geri, menj előrébb a falig, jobbra be. Nem tudok, mert fönt fogják. Na, az meg volt. Akkor most elindulok jobbra. Találat! Jaj. Gergő, fönn van. Jöjj föl. Földre is Te jöttél fölül? igen. Vége! And that's it for this gameplay video today. Thank you guys for watching. If you enjoyed this gameplay video, then please hit that like button. Also, don't forget to subscribe to my channel. That means a lot to me. So thank you guys again, and I'll see you soon. Bye.